Sziasztok, János vagyok. A mostani tesztalanyom egy Nike Apple Watch SE 2023-as kiadás. A páromnak vettem ezt az órát. 2019-ben lett vásárolva ez a Nike Apple Watch SE szintén, és most úgy gondoltam, hogy megérett a dolog arra, hogy lecseréljük, és megvásároltam a legújabb példányt. Röviden annyit tudok mondani az egészről, hogy tulajdonképpen a 4 év alatt, vagy most már közel 5 év, semmi az égvilágon nem változott. Tehát sem szoftveresen, sem hardveresen nem történt nagy változás. Olyan jellegű változás, mint például ami az Amazfitnél vagy a Huawei-nél számottevő, tehát hogy bizonyos dolgokat beleraktak, akár hardveresen, akár szoftveresen. Itt előrelépés nem nagyon történt. És ezt nem én mondom, hanem az, aki használja, tehát a párom, hogy olyan nagyon nagy különbséget nem vett észre. Sem anyaghasználatban, sem szoftveresen nincs nagy különbség. A fizikai paramétereket, hogy milyen processzor, milyen lehet, stb. Azokat itt leírom, és itt fel tudok látni. Annyi a 2 óra között a különbség, hogy ennek ilyen pezsgő színű háza, és állítólag 75%-ban már újrahasznosított anyagból készülnek az órák. Most az órák melyik része, ugye a hátsó része, azt lehet látni, hogy ilyen műanyag-szerű, vagy maga csak a szíj, azt nem tudom pontosan, de állítólag ehhez képest, vagy a többi órához képest ennyi előlépés. Amit fizikailag el tudunk mondani, hogy a felső gomb, ami ugye egy tekerő gomb, azzal tulajdonképpen a menürendszer és a különböző futóprogramok és a megnézhető applikációk között lehet váltogatni. Ha megnyomjuk, akkor ugye, ha egyszer megnyomjuk, akkor a menürendszerbe lépünk bele, és akkor itt is tudunk scrollozni. Ami nagyon nagy felháborodást váltott ki, ugye hogy a Facebook és a Messenger üzenetek nem jelennek meg, vagy nem láthatóak az Apple Watch-on, tehát magán az Apple azt kezeli, tehát oda föl tud telepíteni, de az Apple Watch-ra nem. Tehát ez csak annyiban merül ki, aztán mi is megijedtünk, meg kicsit értetlenebbre fogadtuk ezt a dolgot, hogy megjelenik minden, tehát Messenger, üzenet, e-mail, SMS, minden az égvilágon megjelenik, csak maga az ikon, tehát nem lehet föltelepíteni magát a programot az Apple Watch-ról, de a telefonról sem lehet föltelepíteni az Apple Watch-ra. De viszont minden üzenet, minden bejön, lehet rá válaszolni, emojikat küldeni, lájkot, stb. Tehát ez tulajdonképpen félig meddig állja meg a helyét, gondolom a sok felháborodás miatt azért ezen javított. Az Apple Watch-nál ugye mi előzetesen ugye vásároltunk a másik termékhez, ugye a 2019-eshez szíjakat, ezek ilyen textil szíjak, ezek a legjobbak, ugye munka mellett, vagy ugye edzés mellett, vagy bármi ilyesmi mellett ezek a legjobban tisztíthatóak, legjobban cserélhetőek, nem túl drágák, mert a műanyag szíj az picit valakinek irritálja a bőrét, és akkor az annyira nem jó. Megvehetőek, cserélhetőek, tehát ami arra jó volt, erre is ugyanúgy jó. Tehát ebben sincs különbség tulajdonképpen, tehát nem érdemes ezzel, vagy eladni a másik órával, mert jó a következő generációra is. A töltője ugyanaz, teljesen ugyanazzal lehet tölteni, sőt mi ki se vettük a töltőt. Elvileg maga a töltőfej ugye az, ami lényeges, hogy gyors töltésű vagy sem. Itt az Apple Watch SE-nél itt nincs gyors töltés, hanem a feljebb lévő kategóriák, a 8-as, 9-es, ott van már gyors töltés, és lehetőség. Most az, hogy mennyire teszi tönkre az akkumulátort, vagy mennyire nem a gyors töltések, azt nem tudom, mi maradtunk ennél a töltőnél. Ami hiányzik az SE-ből, és amivel ugye amin az emberek gondolkoznak, ugye maga a vérszaturáció mérés, a SpO2 és a ECG mérés, tehát az elektrokardiogram.
Ha ez valakinek nagyon szükséges, akkor érdemes megvenni a 8-as, 9-es szériát, de viszont annyival több pénzbe kerül. Ugye most ez az óra, ez 120 000 forint, és ott már 200-300 000 forintos értékhatárok vannak meghatározva. Tehát, hogyha ez a két dolog ez annyira fontos, akkor érdemes beruházni, ha annyira nem fontos, akkor az az SE szerintem a lehető legjobb és a legoptimálisabb vétel. Az Apple-nél van egy olyan menüpont, hogy böngészés, és ott a böngészésnél ott találjuk meg az alvásadatokat, a részletesebb alvásadatokat. Itt tudjuk elemezni az alvás közbeni légzésszámunkat, pulzusszámunkat, a böngészőben szintén meg tudjuk nézni a VO2 maxunkat, ez bizonyos időközönként a pulzusból kiszámolja, a HRV-t, tehát a két pulzus ütés között eltelt időt, variabilitását, ugye azt nézi, azt is lehet nézni, ez egy jópofa dolog. Természetesen az edzések monitorozása is adott, de ott viszont már észrevettünk egy olyan dolgot, hogy be van kapcsolva az automatikus edzés észlelés, akkor néha mér ilyen butaságot, tehát a párom elment például otthon mászkált a lakásba, és akkor kerékpározásnak vette, ami egy hülyeség. Tehát ezt érdemes szerintem kikapcsolni, mert ha az ember elmegy sportolni, akkor úgyis rányom az órára, hogy elindultam, és akkor monitorozod, vagy elmész úszni, akkor monitorozod. Ja igen, a úszás ugyanúgy lehet benne úszni, mint az előzőbe, tehát az nem fog okozni problémát. A különböző úszásnak felismerését azt majd külön fölveszem, és egy külön videót fogok erről csinálni. Hogyha Apple telefonod van, akkor természetesen a legjobb választás ugye az Apple-nek a watch-a, az órája, és hogyha van hozzá egy AirPodod, ugye akkor a lehető legjobb kombó. Érdemes más órát is kipróbálni Apple-lel, de ezek így kompatibilisek, és így néz ki szépen, hogy egy ilyen szetted van. A párom is ugye, nekem vannak kifogásaim az Apple-lel kapcsolatban, de a párom nagyon szereti ezt a terméket, az Apple Watch-ot, és ezért maradtunk ennél. Amúgy összességében el lehet mondani azt, hogy ha úgy, mint nálunk, hogy van egy 2019-es órád, akkor érdemes lecserélni a 2023-asra, de hogyha mondjuk egy előző verziód van, meg egy 2022-es, vagy bármi ilyesmi, akkor nem biztos, hogy érdemes váltani. Körülbelül ennyit szerettem volna mondani a Nike Watch SE-ről. Ha tetszett a videó, iratkozzatok föl, nyomjatok egy lájkot, a blogomban egy részletesebb tesztet, minden kiterjedő tesztet tudtok olvasni. Sziasztok!